innowacyjny system belek na pasie, rękawice, ochraniacze, tarcze, ubrania, odzież klubowa, czyli wszystko, czego potrzebujesz na treningu i poza nim. Sparringpartner.pl. Trzeci zawodnik Mistrzostw Europy w kategorii Open, Gergely Fekete from Hungary. A jego rywalem będzie reprezentant Japonii. Po raz pierwszy zobaczymy go dzisiaj w Kokoro Cup. Kodai Suzuki from Japan. Kodai Suzuki, Japan. Majd úgy fel! Jó, szép! Ezek nagyon jó, amikor itt lefordulsz róla, és ebből, ahogy visszajön, bele lehet nézni a fejébe. Azaz! Jó! Egy percben kell! Egy percben kell! Kell odébb! Érde egy testre és fejre! Oda! Azt kell fejre! Jó, most az aktivitás, mert ez sok! Amit most csinál, az sok! Úgy! Fél idő, 1.30! Azaz! Frontálisan a fejében nincs hátra és abból! Oda! Újra! Gyere, gyere! Geri, több kell, mert erre kihozhatják! Gyere! 1.10! 1.10! Azaz! 1 perc! Jó, el kell menni jobbra! Kell egy hajrá! Kell hajrá! Gyere! Hát most emelni kell a filamot! Jó! Tartod! 45! Gyere! Jobbra! Menni kell rajta körbe! Azaz! Jó ötletszó! Menni körbe! 35! 32! Gyere rajta körbe! Gyere! Szorjad meg! Kell a hajrá! Szorjad! Azaz! Csíkmős! Azaz! Megint be! Gyere! 20! Emeljed iramot! Gyere! Azaz! 15! El fog fáradni! Tudjuk hozni! Azaz! Tudjuk hozni! Gyere! Meg tudjuk csinálni! 8! Geri! Ezért jöttünk! Ezért a gyerekért jöttünk! Ez az, Geri! Elfáradt a srác! Bele kell nekünk hosszabbításba! Húzd ki magad! Oké! Kell nekünk hosszabbítás, kezd el fáradni! Jó! Hosszabbítás szűken! Geri! Ezért a... Za nami 3 minuty tej walki. Ha megcsináljuk és súlya, hogy hozzuk a hetet! Többet hosszabb körbe! Ne szívesztedd a fejét! Egy zászlója van csak! Lép bele megint a fejébe! Lép bele! Azt, amikor messze van! Remis po pierwszej rundzie, a zatem będziemy mieć dogrywkę. 2 minuty walki przed nami.
Az a lábad, bal lábad alul jó. Azaz, jól tér, megint test, jól tér. Jó kezek a testérnek többször. Most jó. Több kell a több testér. Azaz, megint jó. Testérnek. Bal láb alul. 30 méter. Azaz, ezért jöttünk, ezért a harcért jöttünk. Úgy, azaz jó megint a test. Ez az, körbe mozogsz, sose jó neki. Sose jó neki. Egy 10, ez az Geri. Egy 10, ez az, kellett annyira. 7 percre megyünk, súlyjal verjük. Gyerünk, egy perc vissza Geri, egy perc. Gyere, szórjad. Gyere Gergő, gyere. Azaz, ne menj hátra, Gergő, ne menj hátra. Körbe megy. 50. Nagy hajrá kell majd meg. Meg tudjuk csinálni, ezért jöttünk. Jó a baltér, nagyon jó a tér. 45, azaz, zarcol, 35, Gergő, 32, kell hajrá, tedd oda, azaz, szórjad, Gergő, körbe, 25, körbe, szórjad, ez az, kell egy pillantváltás, súlya, Gergő, 15, válts egy pillantot, azaz, folyjad előre, 10, most jó, 8, folyjad előre, feküdj vele, azaz, 3, 2, feküdj vele, azaz, Gergő, húzd ki meg a tarcot, Gergő, még egy 2 percet meg kell csinálni, és súlyahoz tenni. Czekamy na werdykt po pierwszej dogrywce. Oké, Gergő, ennél több kell és súlya megbenne. Gergő, akkor nézd meg. Kolejny remis, a więc mamy drugą dogrywkę. Kolejne 2 minuty. Azaz, meg tudod csinálni. Érmet fogsz csinálni, akkor megoldatom. Gyere, úgy, jaj, de jó, a baltért mindig jó teste. Ez jó, hogy mész körbe. Ez az, nagyon jó, hogy mész körbe. Nagyon jó, hogy mész körbe. 1, 4, 2. Hey! 1, 30. Ez az arcod. Harcos. Hátizek. Jaj, de jó, Gergő. Jaj, de jó. Ez az arcod. Kell a testtartás. Mindenben kell. Ez a jó. Ezt csinál. Szórjad belőle. 1, 10. Ne menj szembe. Gergő, elkeszeredett. Úgy, 1-0. Rájött, hogy kikaphat. 1 perc és érvet csinálsz. Gyere, hátizsák. Azaz, mozog körbe. Itt össze. És kell egy kettős váltás a végén. Oké, 40 másodperc marad. Oké, 40 másodperc múlva mehetsz a dobogóra. Nagyon megvan, most mindennel foghatni. De menj körbe, Geri! Menj körbe és szórja! Ez az! 30 másodperc! 25, most jó!
po drugiej dogrywce. A więc znów będzie pomiar ciężaru ciała, waga ciała. Po remisie w pierwszej rundzie i po remisach w obu dogrywkach o wyniku tej walki decydowała waga. Reprezentant Węgier najpierw podszedł do wagi Gergely Fekete. Jego waga to 82 kg. For representative of Hungary, Gergely Fekete, it was 82.2 kilograms. Natomiast reprezentant Japonii Kodai Suzuki 103 kg. And for the representative of Japan, Kodai Suzuki, 100. A więc to jest jasne, że zwycięzcą tego pojedynku jest reprezentant Węgier Gergely Fekete. That is why, according to the procedure of scaling, 10 kilograms difference, the winner is